No, sziasztok! Akkor most már tényleg megpróbálok elkezdeni beszélni. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit itt az Analog Zone standján. Kezdetét veszi a következő workshopunk. Amit már elmondtam lényegében, hogy egy hazai gyártású Eurorec modult szeretnénk bemutatni. Lényegében már korábban is lehetett szó arról, hogy Eurorec modulokat gyártottak otthon, a 4 fal között, vagy valamilyen do-it-yourself kit alapján. Itt azonban már arról van szó, hogy egy eredetileg gitárpedálnak született, egy fuzz pedál átalakult, és Eurorec modulként kezdi újra az életét. Amit itt láthatunk, az Karlschläder Albertnek a munkája, és ide is szólítanám a kedves gyártót, mert hadd ne én beszéljek már mindig. Az volna csak a kérdésem, hogy mi volt a legnagyobb kihívás ennek a modulnak a legyártásában. És utána szeretném, hogyha mindannyian megismernénk a funkciókat, hogy működik, és ki is próbálnánk együtt itt az oszcilloszkópon, de megnézhetjük a korábbi regisztrátumokat is. Így jelfeldolgozó modulról van szó, meg is kell hallgatni és meg is kell nézni, hogy mit csinál a hullámformákkal. Tehát mi volt a legnehezebb a munka során? Igen, köszönöm szépen, sziasztok! Köszönök én is mindenkit. Annyit tudni kell, hogy én alapvetően a gitáros témakörből érkeztem. Tehát nekem ez a szintetizátoros éra, nem azt mondom, hogy teljesen idegen, de egy teljesen új világ. Tehát, hogy kicsit más oldalról próbálom megközelíteni a dolgokat, úgyhogy ez nekem is egy nagy csoda volt, hogy létrehoztuk ezt a kis modult. Alapvetően, amit András is elmondott, egy gitáreffektből indultunk ki, amit ebbe az Eurorec-es formátumba, rendszerbe kicsit átterveztünk. Feszültségvezéreltővé tettük a paramétereket, illetve hát még van benne egy-két érdekes dolog, amivel még dúsabbá lehet tenni ezt a kis kütyüt. Mi volt a legnehezebb dolog? A gyártással kapcsolatban, vagy a tervezéssel kapcsolatban? A tervezés. Az érdekessége a modulnak, hogy ez egy germánium tranzisztorra épülő modul, és germánium technológiáról, vagy a germánium félvezetőkről annyit kell tudni, hogy egy nagyon különleges, nagyon kényes dolog, úgyhogy belevinni egy ilyen viszonylag modern világba, összehozni ezzel az elektronikai környezettel elég nagy kihívásokat jelentett, de remélhetőleg, hogy sikerült elérni a célt. Okay. Tehát akkor köszönöm szépen ezeket az elmondásokat. Valójában mindig nehéz feladat egy gitárpedálból valamilyen feszültségvezérelhető eszközt építeni. Gyakorlatilag ez olyan, minthogyha egy autóból tengeralattjárót kellene építened. Tehát ez óriási munka. Lényegében nem tudod a Google-ba megkeresni, hogy kell egy paramétert feszültségvezérelhetővé tenni. Lényegében itt van egy audio bemenetünk. Ebben most zaj és színusz hullám érkezik. Most pedig csak egy színusz. Különböző frekvenciákon megnézzük.
Változtathatjuk manuálisan a fázmennyiséget, de ez egy középnullás attenuverterrel feszültségvezérelhető is. Ami nagyon érdekes ebben a modulban, hogy amellett, hogy megadjuk ezeket az apró kis szöszöket a hanghoz, és azért próbáljuk egy színusz hullámmal, mert ugye a színusz hullám az a harmonikus tartalmakban nem kell, hogy annyira gazdag legyen, persze nincs tökéletes analóg színusz, de tulajdonképpen itt egy korábbi regisztrátoron is látható, hogy ezek az apró kis textúrák, amik korábban a moduláris szintetizátorban nem voltak elérhetők, ezek itt mind akár egy manuális beállítással, akár egy feszültségvezérléssel megvalósíthatók. Egészen audio rating mehetünk vele. A történetnek itt nincs vége, mert egy limiter áramkör is került a modulba, ami szintén feszültségvezérelhető. Egészen audio tartományig. Azok, akik az audio tartományi modulációt szeretik, szintén örömüket lelhetik benne. Én úgy vagyok ezzel, hogyha egy kis zajt adok a modulációs jelhez, és lelassítom a frekvenciákat, akkor azok a textúrák és azok a tónusok kijönnek belőle, amik egy kis koszt, egy kis természetes atmoszférát adnak ahhoz, ami egy ilyen Eurorec moduláris szintetizátorban nem lenne megtalálható. A legutolsó paraméter egy feedback áramkör, ami gyakorlatilag egyfajta anti-resonance paraméterként használható. És a legszebb dolog ebben, hogy amilyen jeleket adsz hozzá, a paraméterek úgy fognak megváltozni. Nincs két egyforma beállítás. Nagyon érdekes dolgokat lehet vele csinálni CV jelekkel is. Az a felhasználókon rajtatok áll, hogy esetleg egy LFO vagy egy sequencer jelét szeretnétek valamilyen fuzz eljárás alá vonni.
ne adj Isten visszacsatolni a moduljelét saját magába. Tehát azt hiszem, hogy ez egy olyan jelfeldolgozó modul lesz, ami minden egyes házban máshogy fog viselkedni, és minden felhasználó örömet fog találni benne, így vagy úgy.